Sziasztok srácok, az én nevem Noszkarona Noel, és ebben a mai videóban Carl Arena-ni fogunk, ahol ugorhat a kocsi, meg ilyenek. És bocsánat, hogyha a zaj van, csak most éppen mosogatnak. Meg énekel az anyukám. Már tegnap is játszottunk ezzel, és én, de azóta rájöttem, hogy hogyan lehet a régi autókat visszaszerezni. Úgyhogy most így, ez így már könnyebb lesz. Úgyhogy ennyi srácok. Már tegnap egy csomószor nyertem, meg ilyenek, tudjátok, csak az szokásos meccsek. Látjátok, így kell ezt. Csak, bocsi a reklámért, csak is azok lesznek most a legtöbbször. Ha, nyertünk! Jó, megnézem, hogy most én mit tudnák csinálni. De nekem semmi nem. Nézd, ez az érzés, másokat is akarod. Ez aranyban tázmoszt olyan édes, ez az érzés, kevés lenne rá. Nézd, ez az érzés, másokat akarod. Na. Igen, ez az autó, ez nagyon menő még mindenben. Akkor ez a legrégebbiek, látjátok? Most jönnek fel, azt tudom. Igen, megmondtam, hogy mosogatt az anyukám, de nem hallgat rám sosem. Ez mi? Srácok, várjatok egy pillanat, bocsánat, sajnálom, hogy minden. 4. helyzet lettem. Több autó. Nézd az az érzés, más ugye te is akarod. De ez mi? Mondja el valaki, és írjátok meg kommentbe, hogy valakivel ilyen már történt. Kérdezzétek, hogy ez hogy lehet meg ez a kocsi? Hát, ezt berakom a töltőre. rendben. Hogy kérdezhetitek, hogy ez hogyan lehet meg ez a... Hogy ez a... Kérdeznétek, hogy hogyan lehet meg ez a kocsi. Ugye, megmutatom. Akinek, hogyha úgy vesszük, már ez a részlete már kijött valahol, nem tudom, hogy hol, de bejön. Ugye itt vannak ilyenek, tetszetül semmi. Jó, hogy itt több is van. De az hogy néz ki? Na, itt van ilyen is van, ez most a jó kocsi. Őt megvettem, mert ez még menőbb. Úgy meg kell venni, ez milyen? Hát ő jobb. Csak én vagyok kocsi, ez ilyenkor nem igazságtalan, hogy nem bírok kanyarodni. Lett kevés lenne rá. Mondom, a legtöbb
része most a videónak, csak a... De várj, ez... Hogy hívjákos? Tudjátok, hogy alig lehet ezzel kanyarodni, ugrálni, mondom, rossz teló. De ez jó ugatás volt. Nézd a te is akarod. Na, ezt mondom. Nézd a dénész mász, ugye te is akarod, de talán mondtál, most olyan élet. Fú. Oha. Jú. Az most a tiltet mentett. Van itt olyan, hogy Levi NVG. Elnézést, hát ez látszik, hogy nem csak gyerekeknek, mind a kettőnek. MVG. De ezzel is játszhatnám. Szépen le is töltöm. Most. Telepítsed. Ó. Miket kellene letörölnem? Jó, mégse töltöm már. Azért más, ugye te is akarod, ez a rendben most. Bocsánat, srácok, meg minden, de... Most a tankosat letörlöm. Ezzel akartam játszani. Nem, a Philip Knife az mennyit elhet. Ő tolvodítva. Na, srácok, mehet tovább a játék. Itt van, Cards Arena. Második helyzet lettem, láttátok? Csak úgy lehet, hogy elhibáztam, jaj, de akadozik. Jaj. Nem volt felkészülve erre a tagú. Na. Azt a... De maggol. Új. Aha, miss. Nagyon akadozok. Azt eltávolítottuk. Még magát. Láttátok a szűkkel? Most. Úristen. Hát én nem tudom, Köszi. mert itt nincs. Nem. Ja, és csak szólok, hogy a Margóról is csak egy van. Hol a másik? Ott volt, hogy a konyhában az. Kíván, de csak egy van itt. Hát én sem, nem szóltam sehol. Akkor hol van a konyhában?
De nem bírtam ugorni a család. Én nem tudom, hogy olyanok nem is jártak itt. Nem, ez leesett ide, ez a cigi. Az egyik az itt van. Láttátok, hogy ez mekkora nagy csalás volt? Kanyarodjál, léci, nem akarok most. Nem tanya, hanem csak a játék. Tudod, a telefon. Na most megmutatom. Mentse meg az élet. De már volt olyan, hogy beleestem a lukba, majd nem, és így pont feljött. És megmentett. És hú, de jó. Hát észrevettem, hogy de ez gyerekeknek lesz fent. Vagy nem. Lehet, hogy akkor nem gyerekeknek, hanem mind a kettőnek. Nem lesz 18 éveseknek. Ez nem is lehetne 18 éveseknek. Letiltana a YouTube. Kisgyerek 18 éve feletti, tudod, videókat tenne fel, de hogy is mind a kettője. Jézusom, bassz. Eléggé béna vagyok. Meg kell hagyni, de ez mi volt? Azt, hogy ti is láttátok. Ez jó játék lenne. Csak az a baj, hogy ez nem ide. Azon telefonra van. Jól néz ki ez a kocsi, meg minden, de... Amúgy itt hol lehet befesteni a kocsit? Na, mindegy. Nem őket! Most ő lesz. Ez nincs a kocsi. Na, látjátok, itt vannak azok az emberek, akik csak rakétával tudnak játszani. De ilyenkor az itt a legjobb. De jó érzésekkel játszani, de jól kanyarodik. Szóval ugye miért nem tudtam előbb? Na meg srácok. No, thanks meg minden, de... Mit is akartam? Hol lehet azt mondani, hogy lásson engem az ember? És ennél? Hát azt én nem tudom ki. Nem lehet olyan. Így? Nem? Nem tudom. Nem, itt csak egy fotót csinált. Na mindegy. Na, sziasztok srácok, az én nevem Noel volt, úgyhogy sziasztok.